A Kárpát Express mai adásában megtudhatják, valójában honnan származik a kürtös kalács, amelyet most Románia és Magyarország is sajátjaként akar levédetni. Megismerkedhetnek egy felvidéki kezdeményezéssel, amivel magyar iskolákat próbálnak megmenteni. Innen Beregszászra utazunk, ahol részt vehetnek velünk a Málenki robotra elhurcolt magyar és német áldozatok emlékére rendezett emlékkonferencián. Végül visszatérünk a felvidéki Komáromba, ahol András napján rendeztek vásárt és kolbászfesztivált. Azt ma már senki nem vitatja, hogy a magyar gasztronómia jelképévé vált karamellizált cukorral készülő kürtös kalácsot erdélyiek sütötték először. De nézzük, hogyan is készül az erdélyi magyarság, különösen a Székelyvidék ünnepi süteménye. Egyszerre átszitáljuk a lisztet. És mikor átszitáltuk a lisztet, akkor megcsináljuk a kovászt. Kovászba teszünk egy kicsi élesztőt, teszünk 2 kanál cukrot bele, teszek egy kanál lisztet, hogy hamarabb fusson fel az élesztő. Amíg a kovász felfut, addig összeállítom a tésztát, teszek bele citromhéjat, sót, egy csipetnyi sót, teszek bele 4 kanál cukrot, 3 vaníliacukrot, teszek egy kicsi olajat, és akkor a kovász felfutott, és teszem a kovász bele. És akkor kezdem dagasztani. A kezünk megtisztult, akkor hagyjuk, hogy kelljen a tészta. Úgy tűnik, parázsvita alakulhat ki a kürtös kalács körül, hiszen nemrég az újonnan kinevezett román mezőgazdasági miniszter kijelentette, hagyományos román termékként regisztráltatná a kürtös kalácsot az Európai Unióban. A farkaslaki Miklós család évek óta foglalkozik kürtös kalácssütéssel. Gábor így vélekedik a miniszter kijelentéséről. Nem román termék, az innen a Székelyföldről árad, elég fura érzés. El akarják sajátítani. A Miklós család kürtös kalácssütésből próbál megélni. Vásárokra, fesztiválokra járnak, ahol azt tapasztalják, ma már egyre több román készít és árul gyenge minőségű kürtös kalácsot. Ahhoz, hogy a hagyományos kerüljön a piacra, ahhoz először is szükségünk lenne a segítségre a rendezők meg a szervezők részéről, hogy többnyire székely készítésű termékeket hívjanak a vásárba, ne románt, meg romát. Zoltán nem csak süti a kürtös kalácsot, de ismeri is annak történetét. Ezért is tartja elképzelhetetlennek, hogy az ingyenséget román termékként jegyezzék az Unióban. Román termék még biztos, hogy nem mondható, mivel már az 1784-es évtől tudjuk a kürtös kalács receptjét, amit egy székely, grófné Mikes Mária leírt. Éppen a hamisító kiszorítására jött létre a Magyarországon bejegyzett Nemzetközi Kürtös Kalács Szaktestület, amely 2013-ban azt kérte a Magyar Vidékfejlesztési Minisztériumtól, hogy hagyományos, különleges termékként jegyeztessék be a kürtös kalácsot az Európai Unióban. A kürtös kalács elnevezést azonban olyan széles körűen használják, hogy emiatt egy erre vonatkozó uniós rendelet megakadályozta a bejegyzést. Annyi előrelépés mégis történt az ügyben, hogy idén a kürtös kalács egyszerre erdélyi, székely, valamint magyar értékként bekerült a hungarikumok előszobájának tekintett magyar értéktárba. Az érintettek bíznak benne, hogy a budapesti hivatalos intézmények gyors és hatékony munkájukkal megelőzik román kollégáikat, és elősegítik a csemege hagyományos, különleges termékként való regisztrációját és hungarikummá nyilvánítását, megoldva ezzel az édesség körül évek óta húzódó, keserű helyzetet. Következő riportunkban megismerkedhetnek a felvidéki magyar iskolák megmentéséért indított honlap a magyariskola.sk ötletgazdájával.